Ha mindent megteszel, amit most elmondok neked, akkor akár 1 hét alatt észreveheted a változást a körmeiden. Ma elmondom a legfontosabb tapasztalataimat arról, hogy hogyan lehet gyorsan erős körmöket növeszteni, és hogyan lehet ezeket a hosszú körmöket erősen tartani, erősíteni. Úgy gondolom, hogy a legtöbbeteknek nem azzal van a problémája, hogy ne nőne a körme, hiszen mindenkinek nő a körme. De arra, hogyan lehet a köröm növekedési folyamatát felgyorsítani, és a köröm letörését megakadályozni, hoztam nektek tanácsokat. Az első ilyen tanács pedig nem más, mint a masszázs. Igen, jól hallottátok, masszázs. Ha egy kicsit közelebb mész a körmödhöz, akkor látni fogod ezt a kis fehér részt a körmödnek az elején. Ez a rész sokkal fehérebb, mint a többi körmöd. Ezt nevezik mátrixnak. Ha véletlenül megsérül a körömnek ezen része, akkor a körmök hullámosan kezdenek el nőni, vagy egyáltalán nem fognak. Ezért ez a része nagyon fontos a körömnek. Alapvetően amit tudnod kell, hogy ez a dolog jövőbeli részecskéket hoz létre a köröm számára. És ha azt szeretnéd, hogy a körmeid gyorsabban nőjenek, akkor csak annyi a dolgod, hogy ezt a részt finoman masszírozod a nap folyamán. Például csak ülsz a munkahelyeden vagy az iskolapadban, és nem kell más tenned, mint masszírozni ezt a nap folyamán. Ennyi! Csak ennyit kell tenned. Viszont arra ügyelj, hogy ne túl erősen, mert, mint már említettem, ez a terület nagyon fontos. Ne nyomd túl erősen, és ne bántsd ezt a területet. A második tanács nagyon kis béna lesz, de ez nagyon fontos. Ha nem eszel kiegyensúlyozott ételeket, és hogyha nem iszol rendesen, akkor hogyan várhatod el, hogy a tested egészséges legyen, és hogy egészséges körmöket növeszten? Itt egy kicsit megint visszatérünk a körmökhöz, tehát alapvetően hogyan állítják elő ezek a mátrixok az új részecskéket. Ez a részecske nem más, mint a fehérje, és hogyha kicsit még közelebb mész a körmeidhez, akkor látni fogod, vagy mégsem, hogy a körmöd sok-sok kis fehérje részecskéből áll, amik szénhidráttal vannak összeragasztva. Tehát, ha nem eszel elég szénhidrátot, hogyha nem eszel elég fehérjét, akkor már fizikailag lehetetlen, hogy erős körmeid legyenek. Szét fognak esni, törni fognak, és ezért ügyelj arra, hogy mindig kiegyensúlyozott ételeket egyél. Lehetsz vegetáriánus, bármilyen diétád is van, ügyelj a kiegyensúlyozott étkezésre, vagy különben ne várd el, hogy erős körmeid legyenek. Ezzel kapcsolatban tanácsom az, hogy egyél hüvelyeseket, csirázott magvakat, dióféléket, lehetőleg nyersen, avokádót, ezek nagyon jó fehérjeforrások. Tejtermékekben kalcium található, míg a húsféléknek, a spenótnak, a lencsének pedig jelentős a vas tartalma. Így ezekből legyen sokat. És hát ugyanezt tudom elmondani a vízről is. Biztosan már kismilliószor hallottad azt, hogy igyál sok vizet, szüksége van a szervezetednek a vízre, bla bla bla. De csak bízz bennem, ezt kell tenned. Szóval csak gondoljuk végig, hogyha nincs elég víz a szervezetedben, akkor a körmeid kiszáradnak, ezáltal ropogósabbak lesznek, tehát könnyebben fognak törni. Minden nap masszírozhatod a körmeidet, ameddig csak akarod, viszont hogyha egyenesen a testedből a körmeidhez érkező anyagok nem jók, akkor a körmeid ugyanúgy törni fognak. Innentől kezdve a következő tanácsom még a vitaminok. Ez a tanács egyébként főleg akkor javasolt, hogyha úgy érzed, hogy az étkezések során nem jut elég tápanyaghoz a szervezeted. Lehet egyébként különböző felméréseket vagy teszteket csináltatni, hogy a te szervezetednek mondjuk mire van szüksége, milyen vitaminokra. A C és a D-vitamin nagyon jó immunerősítő tud lenni. A bőr, haj és köröm állapotának javítására pedig ajánlott a biotin, más néven B7 vitamin, a B6, az A-vitamin és az E-vitamin. Az E-vitamin lassítja a sejtek öregedését, és javítja, erősíti a körmöket,
hajszálakat, illetve gyorsítja a regenerálódást. A következő tanács pedig az előzőhöz társítva, vagy az előzőből pedig legyen az, hogy ne csak belülről, hanem kívülről is tápláld a körmödet és a körülötte lévő bőrt, a kutikulát. Én általában E-vitamin kapszulát használok, ebben tényleges E-vitamin olaj található. És csak annyit kell tenned, hogy széttöröd, vagy megvágod, megszúrod ezeket a kapszulákat, és a benne lévő olajat rácsorgadod a körmödre, és belemasszírozod a körömbőrödbe. Ez tényleg nagyon-nagyon jól működik, te is meg fogsz lepődni, de a körmeid nagyon gyorsan fognak kezdeni növekedni. És nem mellesleg a körmöd körülötti bőrnek is nagyon jót tesz, azon is meg fogsz lepődni, hogy mennyire szép lesz, hidratált lesz. De számtalan kutikula, körömápoló szérumot lehet elkészíteni ricinus olajból, olívaolajból akár, hogyha ezek érdekelnek, akkor a TikTok csatornámon találsz ilyen otthon könnyen elkészíthető kis recepteket. Ha nem iszol elég vizet, akkor ezek a hidratálók mindig fognak segíteni. Vagy például ezt az olajat, mondjuk E-vitamin olajat hozzáadhatod a kedvenc kézkrémedhez, és ezt is belemasszírozhatod a mátrix területére. És a mai videóba még belefér egy titok, mégpedig az egyik talán fontosnak mondható, de nem eléggé szokták hangsúlyozni, az pedig az, hogy védjem a körmeimet. A körmömmel nem feszegetek dolgokat, nem használom őket egyfajta segédszerszámként, nem nyitok ki vele sörös dobozt, takarításnál kesztyűt húzok, hogy a vegyi anyagok ne tudják akár a bőrömet, akár a körmömet károsítani. Acetonmentes körömlaklemosót használok. Azt hiszem, ennek a videónak itt most vége van. Hogyha bármilyen kérdésetek van a témával kapcsolatban, vagy valami, amire nem tértem ki és érdekelne titeket, akkor azt nyugodtan tegyétek fel itt hozzászólásba, és igyekszek mindenkinek válaszolni. Szép napot nektek! Sziasztok!